Szép jó napot kívánok, nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Csitai Gábor vagyok, és itt vannak a táncosaink szebbnél szebb eredeti helyi viseletben. Azt szeretném megkérdezni, hogy van-e a közönségben olyan, aki megismeri, hogy melyik rábaközi település viseletét láthatjuk a színpadon? Sztanó Hédinek nem ér. Valaki? Egy bekiabálást hangosan. Azt mondták, hogy Kóny. Nem talált? Kicsit menjünk nyugatabbra, nyugat rába közbe. Na, kelet rába közben van Szany, Csorna, Szil, Kóny, nyugat rába közben van Vitnyén, és Vitnyétől néhány kilométerre van a Hanság fővárosa. Valaki ismeri? Akkor elállom, hogy Kapuvár. És ez azért tartom fontosnak elmondani, mert Kapuvárról a Kapuvár Néptánc Együttestől érkeztünk, hogy olyan, hogy a rábaközi népviselet olyan nem létezik. Olyan létezik, hogy kapuvári, vitnyédi, szanyi, szili vagy kónyi, és ezt itt úgy gondolom, hogy olyan szakmai rendezvényen el tudjuk mondani, hogy mi kapuvári viseletet hoztunk a színpadra. Mielőtt elkezdem a viselet bemutatót, engedjék meg, hogy elmondjam, hogy Kapuváron 1931, azaz a Gyöngyösbokréta mozgalom indulása óta van már néptánc együttes, és a jelenlegi együttes az 1989-ben Molnár Imre vezetésével alakult újjá. A táncosaink többségén olyan ruha található, olyan eredeti viselet, amit még a 70-es, 80-as években Kapuváron holtak. Azt tudni kell a viseletünkről, hogy ez a viselet, a kapuvári viselet harmadik generációja, 1930-as évek után alakult ki Kapuváron, és ezt a viseletet hordták egykoron a gyöngyösbokrétás táncosok is. A táncosokon található viseletdarabok többségét idős paraszt emberektől vásároltuk meg, tehát saját magunk gyűjtöttük össze a viseleteket. És akkor mennénk is sorba a viseleteken, a hölgyekkel kezdenénk, Esztert kéném, hogy fáradjon ide ki, és próbálom azokat a jellegzetes viselet darabokat elmondani a ruháján, ami kifejezetten Kapuvára jellemző. Ki az, aki meg tudja mondani, hogy itt mellettem egy leány vagy egy asszony áll? Leány, nagyon jó. Miről tudjuk, hogy leány? Nincs kendő a fején, nagyon nem kötötték be a fejét, méghozzá Eszter, ha megfordul, akkor látjátok, hogy cofba van a haja. A lányoknak vagy cofba, vagy konyba, egy cofba, vagy két cofba kötötték a haját, és rögtön át is térünk a hajviseletére, egy kicsit a szoknyájára. Ez már egy rekonstruált szoknyadarab, de elmondom a szoknyájáról, hogy brokát sejemből készült szoknyát hordtak. Általában Bécsből, vagy Pozsonyból vásárolták a kapuváriak az anyagot. Tudni kell, hogy Kapuvár a Hanság fővárosa, és itt egykor egy lápos vidék volt, a Hanyi vidék, ezt lecsapolták, és nagyon jó minőségű termőföldek jöttek létre ezen a területen, és ezeken a termőföldeken nagyon jó lett a termés, és a vagyonukat a kapuváriak sokszor a bútorzatba, a ház bútorzataira költötték, vagy pedig a viseletükre. Tehát minél pompásabb, minél szebb ruhában próbáltak megjelenni, ezért is van az, hogy Pozsony vagy a Bécsből hozatták az anyagokat. A Eszteren található egy csatos öv, itt látjátok, lóg ez a szalag, majd egy másik leányzón meg fogom mutatni. Ennek az volt a szerepe, hogy az Eszter vállán található kendőt leszorítsa, hiszen ha visszafordul Eszter és elveszi egy kicsit a kezét, akkor látjátok, hogy ez a keresztbe rakott kendő, ez egy övvel, ezzel a csatos övvel van leszorítva. Ami érdekessége még a viseletnek, ez a lángsejem kötény. Azt mondták Kapuváron a régiek, hogy a kötény színe mindig a tűz lángjaiból tevődött össze, tehát mindig a tűz lángjainak a színe jelent meg a kapuvári kötényben. Puffos blúzt hordtak, és a nyakukon mindenféle gyöngysort viseltek. Köszönöm Eszternek, és akkor kérem Lucát ide előre, aki szinte egy lányviseletben van, de ezt már asszonyok is hordhatták. Ki tudja megmondani, hogy milyen anyagból készültet, gondolom látszik messziről. Bársony, nagyon jó. Ez egy sima bordó bársony anyag. Látjátok, hogy díszítve van obligációval vagy szerszámmal. Ez egy gyári gépi hímzés, amivel díszítették a bársony viseletüket, szintén lángsejem kötényel, és a Lucát megkérem, hogy megfordul. Akkor itt látjátok, hogy ez a fajta felső, amit úgy hívnak Kapuváron, hogy totya. Tehát ezt a felsőt, ami így kiáll hátul, ezt totyának hívták. Ez egy kemény papírit, mert bele van téve a bársony anyagba, és attól áll úgy, mint a pillangónak a szárnyai, és ezt a felsőt, ezt totyának hívták Kapuváron, alul szintén harmonizált a kettő ruha egymással, tehát bordó a bordóval, ez a totya. Köszönöm szépen!
És akkor jön egy Luca, hogyha megyünk, nem Luca, Anna, bocsánat. Lucán szintén egy bársony viselet van, és ha megfordul, ugye rajta különböző színben van, ez egy idősebb asszonynak egyébként már a viselete. Ami érdekes a bársony ruhába, hogy apró csillagokat láthatok, nem tudom, hogy a közönségben látszik-e rajta. Ezt úgy hívták Kapuváron, hogy csillagos bársony. Ez volt a legdrágább bársony ruha, amit Bécsből hozatott anyagból készítettek, tehát ezt a nagyon tehetős paraszt emberek tudták viselni. Szintén obligációval van, vagy szerszámmal nálunk. Úgy hívták ezt, hogy szerszáma, amivel díszítették a szoknya alját, illetve a felsőnek az oldalsó részét, az előső részét, és különféle gyöngysort hordtak. És itt látjátok, hogyha Anna megfordul, hogy a lányok is tették a hajukat konyba, és különféle hajtükkel díszítették. Köszönöm szépen. Szintén kérem, borít ide előre, ki szintén egy bársony viseletben van, és láttátok, hogy különböző színűek a bársony ruhák. Nagyon fontos volt, hogy Kapuvár mélyen katolikus település jelenleg is. El kell mondani, hogy Kapuvár a megyében jelenleg is a legaktívabb katolikus település, és a hölgyek, illetve az asszonyok mindig a plébános ruhájának a színéhez hasonló, vagy azzal megegyező színű ruhában mentek a templomba. Tehát a plébános úron lila színű öltözet volt, akkor az asszonyok is azt vették fel. Borin egy lila színű bársonyruha van, elő zöld, illetve kék selyem berakással és selyem köténnyel, és ha megfordul, ha az előbb figyeltetek, akkor ez szintén egy totyás viselet, és már több ilyen újas viseletet nem fog bemutatni, de elmondanám, hogy van az a fajta viseletünk, amikor nem áll ki így hátul a ruharész, azt majkónak hívják Kapuváron. Köszönöm szépen! És akkor egy kicsit áttérünk még a lányok viseletére, gyere, légy szíves. És a kendőről fogok egy kicsit többet beszélni, mert a többi viseletdarabot már láttátok egy bársony szokta sejemkötényel. Amiért megkérem Zsókát, hogy megfordulj, hogy nagyon sokszor ilyen koszorúba fonták a lányok a hajukat, tehát koszorúba tűzték fel. Van egy 1928-as mezőgazdasági kiállításról készült felvétel az interneten, a YouTube-on elérhető Kapuvári Táncok címmel a mezőgazdasági kiállításon. Ott gyönyörűen látható, hogy a lányok, illetve a fiatal menyecskék milyen gyönyörű koszorúba fonták a hajukat. Van egy leírás dr. Horváth Teréziának a Kapuvári Népviselet történeti kiadványába. 16 ágból is tudtak készíteni koszorút, tehát az volt a legtöbb. És Zsókán is láthatok egy ugyanilyen fehér kendőt, amit előbb az Eszteren, illetve mindjárt a Fannén is fogtok látni. Én megmutatnám gyorsan, hogy ezt a kendőt hogy szorítják le, mert ezt nagyon sokszor a szakmánkban tévesen hordják a kedves kollégák. Tehát látjátok, hogy hátul van összecsatolva ez a csatosöv. Én most Zsókáról le fogom venni. Köszönöm. Ez így néz ki. Tehát mint deréköv. Tehát ez nincs egybe a köténnyel. Sok helyen láttuk, hogy összevarták a köténnyel ezt a viselet darabot. Ez egy önálló viselet darab, ez egy csatos övnek hívják. És ezt a kendőt szorították le, és most Zsókáról a kendőt is le fogom venni, bocsánat, mert ez is egy eredeti darab. És erről mesélek egy történetet. Itt vagyunk a Hungarikum Ligetben, és biztosan sokan ismerik a hövei csipkét. Ugye a hövei csipke az ma már Hungarikum. Tudni kell Höveiről, hogy Kapuvártól egy 4 kilométerre található kis település Hövei, és ott éltek a hövei varróasszonyok, és a gazdag kapuvári menyecskék megparancsúták Kapuváról, hogy varjanak nekik ilyen kendőt. És azt kell tudni erről a parancsút kendőről, mert úgy is hívták régen, hogy parancsút kendő, hogy ezt kétszer parancsolta meg a parasztasszony. Egyszer megparancsolta, hogy varjanak neki kendőt, másodszor meg megparancsolta, hogy milyen mintával. Hiszen mindenki próbált különbözni egy kicsit a másiktól. Ezt a kendőt napjainkban is most már készítik ismét a höveiek, tehát ezt a tilámlinak hívott kendőt, mert Kapuváron tilámlinak, vagy tilánglinak is hívják. Ez egy kétszer parancsút kendő, és hövelyen varták a kapuvári lányok számára. Zsókának visszaadom.
Bocsánat. És tudni kell a Hövei Csipkör egyébként még, hogy a szomszédos Vitnyét településnek a lányoknak a köténye Hövei hímzéssel van hímezve, tehát a Hövei hímzés nem csak Kapuváron, hanem a szomszédos Vitnyét településen is használták. Zsókán egy Bársony mellény található, arról még nem beszéltünk. A mellényt Kapuváron Purucnak hívták, tehát Puruc volt az elnevezése, és bársony, illetve selyem anyagból készült, és különböző szalagokkal díszítették a megfordult zsók, akkor a másik hátulról is látott, elől-hátul díszített volt ez a mellény. Köszönöm szépen. Fannit kérem, hogy fáradjon. A Fanni viseletében két érdekességet szeretnék megmutatni. Az előbb beszélt kendőnek egy másik mintázata látható. Egyébként elmondanám, hogy itt végzünk a viselet bemutatóval, hogy a lányok le, meg a fiúk le fognak jönni, ha valaki szeretné egy kicsit közelebbről megnézni a viseleteket, erre lesz lehetőség. Tehát Fanni szintén egy ilyen kétszer parancsút kapuvári tilámli kendő található. Ha a kötényét megnézitek, abban van egy érdekesség, hogy eddig mindegyik lánynak csipke, gyári csipke volt a köténye szélén. Fanninak a köténye szélén farkasfog található, de ez nem gyári farkasfog, hanem ezt kézzel készítették az asszonyok. Méghozzá egy ilyen széles selyemszalagot elkezdtek hajtogatni, és minden egyes fognál levarták. És így egyesével elkészült a hosszú fogazat, és azt varták fel a kötényükre, többnyire a kötényükre, illetve a mellényükre, de a legjellemzőbb a kötényen található farkasfog. Jó, tehát Fannek ez az érdekesség, és itt az előbb Zsókának is volt, és utána Andinak is lesz a cipőjük a lányoknak. Ugye azon kívül, hogy jellemző volt a fekete cipő nálunk, a piros cipőt is hordták, és a cipőjükben gyakran szalagot kötöttek a kapuvári menyecskék. Tehát látjátok, itt néhány lánynak, illetve asszonynak a cipőjében van szalag. Ezzel is próbálták még pompásabbá varázsolni magukat, és ugyanez a csatos öv látható rajta, mint az előbb a Zsókán. Köszönöm szépen. És egy kicsit most át fogom tenni a mikrofon majd ide az állványra. Egy kapuvári asszony viseletről fogok nektek beszélni. Andi, aki egyébként olyan viseletet hord, amit a saját családja hagyatékából gyűjtött össze. Annó még a 95-96-ban közösen jártuk biciklivel a város szerintem, és gyűjtöttük az idősektől a fellelhető viseletet, és Andinak a családjában is volt a nagyszüleid, ugye? Nagymamától? Dédi mamájától. Tehát a dédi mamája ezt a viseletet, ami Andin található, ennek a legtöbb darabját még egykoron hordta. Az pedig valamikor a 20-as, 30-as években lehetett Kapuváron. Most Andi, látjátok, hogy egy kicsit sötétebb már minden szín, hiszen egy asszonyról beszélünk. Hát már 30 év felett már ezt a szín, 40 év mellett már a sötét barnát és a feketét, 50 felett meg már abszolút csak a fekete szint vehették fel a kapuvári asszonyok. Ugye volt egy társadalmi hierarchia, tehát ha kimentünk Kapuváron a főtérre, akkor tudtuk, hogy ki milyen vagyonos, ki hány éves, milyen családba tartozik. Tehát ha ránéztünk az emberekre, akkor bizony tudtuk, hogy ki, hova és merre tartozik. Ugye ma mindannyian farmernadrágba, pólóba meg pulóverbe vagyunk, és fogalmunk sincs, hogy ki honnan valósi. Innél tudtuk, hogy egy kapuvári asszony jár a város főterén. Az Andin egy eredeti selyem szoknya van, a kérem, hogy megforduljon, legyen szíves, ez egy kék selyem szoknya, szerszámmal, egy obligációval díszítve. Amit észrevehettetek, hogy az Andinak a vállán már egy selyemkendő van, egy gyári selyemkendő rojtokkal, és a derekán, az a farán is van neki egy selyemkendő. Eredetileg ez egy óriási nagy kendő volt, amikor ünnepnapokon, hiszen ez egy ünnepi viselet, ami azt jelentette, hogy a családi ünnepeken, illetve az egyházi ünnepeken, tehát pünköstkor, húsvétkor vették fel ezt a viseletet, akkor egy óriási nagy kendőt vettek a vállukra, viszont mikor fogyott már a viseletnek a kurázsia, akkor ezt úgy oldották meg a kapuvári asszonyok, hogy elvágták a kendőt, és csináltak belőle egy farkendőt. Tehát Andinak a farán, itt mutatom is, hogy itt van külön egy kendőből kötve a csatosöv alatt, és ugye ezt a kendőt is hasonlóan a tilámlihoz a csatosövvel szorítottuk le. És látjátok, hogy a fején van egy viselet darab. Az a kérdésem a kedves közönséghez, hogy valaki tudja, hogy ezt a viselet darabot hogy hívják? Kobak, kobak, nagyon, és azt is tudjátok, hogy milyen kobak? Hiszen látjátok... Egy kobakot kinél van kobak? Ez a kezembe szintén egy kobak. Ez egyébként kartonpapírból készül, benn van egy, régen luttól volt, most már hajtűt tesznek bele a lányok, az egyszerű felvenni, és anyaggal bemondták, ez egy sima kobak, ilyet hordtak Kapuváron, érte Vitnyéden is.
ez a sima kobak, és Andi, látjátok, hogy nem egy ilyen kobak van. Valaki esetleg megismeri ezt a... Járt-e a Néprajzi Múzeum mondjuk, és találkozott ezzel a kobakkal? Nem találkozott? Akkor elárulom, hogy Andin egy úgynevezett pillangós kobak van. Úgy hívják, hogy pillangós kobak. Ha megnézitek, az alapja ennek is ugyanaz a kobak, mint az előzői, csak van rajta egy ilyen, mi ez is szintén repül, mint a pillangószárny, mikor táncolunk. Ez egy díszített kobak, ez kizárólag ünnepnapokon, és általában templomba vették fel az asszonyok. Mi most már napjainkban azért színpadra viszünk műsorokat, akkor tánc közben is megjelenítjük ezt a viseletdarabot. És azért kértem Andit, hogy így jöjjön a színpadra, mert ennek az öltözéknek most van egy nagy hibája, és mivel itt nagyon sok szakmabeli kollega van, szeretem felhívni mindig a figyelmet, hogy ha valami nem jól kerül a színpadra, azt javítsuk ki. Úgyhogy Andi, rajt van ez a kobak, de hogy így kapuvári asszony megfordulszanik, hogy nem mehetett ki a házból, hogy látszott a hajából bármi is, az biztos. És napjainkban sokszor látjuk, hogy felveszik a lányok a színpadon a kobakot, és elfelejtik felvenni hozzá a kendőt. Bizony ezt a fejviseletet, ezt soha nem hordták itt, hogy Andin rajt van ez a kobak, és most be fogjuk mutatni azzal a piros kendővel, hogy hogy is kell ezt a viselet darabot felvenni. Megmutatom nektek, ez egy kockás kendő, most már össze van hajtva. Egyébként ez egy nagy kendő. Jó, így mutatom, te így. Ez egy kockás kendő, és ezt fogjuk felhelyezni a fejére. Ezzel szorítják le igazából a fején lévő kendőt. Ugye ezt most bemutatjuk, hogy hiteles egy kapuvári asszony, amikor kimegy az utcára. Tehát Andi felhelyezi a fejére a kendőt, próbáljuk úgy csinálni, hogy mindenki lássa. Jó, tehát teljesen eltakarja a haját. Úgy kezdődik, hogy teljesen a homlokáig. Igen, megnézzük, hogy egyenesen van-e rajta kendő. És akkor én a kezembe veszem a mikrofont, és a lányok fognak majd segíteni. Úgy kezdődik mindig a történet, hogy előbb állítjuk, hogy épp hogy csak a haja szála látszik ki a feje búbján, és az Andi megfordul, és a lányok fognak segíteni, akkor azzal kezdjük, hogy felhajtjuk a kendőt, illetve ezt a kobaknak, ezt a pillangós részét, és egyszer kötünk egy csomót, azt megcsinálod, Andi? Megpróbálja, inkább segítek. Tehát egyszer kötünk egy csomót itt hátul rajta, tehát megkötjük egy csomóra a kendőt. Na most a színpadra megyünk, akkor valakinél van egy madzag szerintem. Praktikusságban mondom azoknak, akik színpadra akarják vinni, mert színpadon mozgunk, hiszen a templomba mentek, annyit nem mozogtak, mint tánc közben. Kitalálták a egykori gyöngyös bokrétások, hogy egy madzaggal még átkötik ezt a csomót, hogy ne csusszon szét tánc közben. Kötöttünk egy csomót rá, meg megkötöttük egyszer madzaggal. Most itt látjátok, hogy lóg ez a kendő, de ez így nincsen készen, mert ezt a két rojtos részt, ezt vissza kell ide előre hoznunk a fejére. És ez úgy történik, hogy gombos tükkel ebbe a kobakba rögzítjük a kendőt. És így marad fenn a fején. Úgyhogy most amit látni fogtok, az gombos tükkel egyesével elkezdjük rögzíteni a kendőt. Ez a kartonpapírhoz, amit az előbb mutattam, ez a kartonpapír. Ehhez lehet rögzíteni gombos tükkel ezt a kendőt, de nagyon figyelni kell, hogy nehogy a fejébe bökjük. Ennek egyébként semmi szabálya nincsen, csak az a lényeg, hogy kifeküdjön a kobakra, egy kis szép érzék kell azért hozzá. És ezt követően, amikor rögzítettük a kendőt a kobakhoz, ezeket a rojtos részeket visszahozzuk előre, és szintén gombos tükkel rögzítjük a kobakhoz.
Jó, és így nézett ki, ezt kapván úgy is hívják egyébként tányelven, hogy cucás kendő, rojtos kendő az asszonyok fején. Kicsit Andi megfordul, akkor így ment ki a kapuvári asszony az utcára. Tehát tudni kell, hogy a pillangós kobakot azt mindig egy díszes kendővel vehették fel, tehát kendő nélkül nem mehettek az utcára. Látjátok, hogy kicsit ilyen csicsás és ilyen kiha én nem című fejezet. A rába közi emberek, mert a kapuváriak egy kicsit szerettek büszkék lenni. Egyébként elmondom a kobakról, hogy a leírások szerint a kapuvári asszonyoknak nagy volt az álla, azt mondták régen, és hogy a kobakkal kicsit megnyújtották a fejüket, és ezzel próbáltak szépészetileg egy kicsit korrigálni. Van egy ilyen monda a régiek szerint, jó? És így nézett ki kompletten egy vasárnapi ünnepnapon egy asszony. Egy dologgal kiegészítjük még, hogyha megkérem itt ezt a fehér kendőt. Erre a kobakra nem jellemző, hogy erre feltették, de az előbb mutatott sima kobakra, ha templomba mentek, például búcsúkor, Szent Anna Kapuvár templomának a védőszentje, tehát Szent Anna napján a búcsúkor, Andi is most is, hiszen most már évek óta, 6 éve viseletes szentmise van, tehát egy 150-en öltözünk be népviseletbe Szent Anna napkor, akkor Andi is ugyanilyen fehér kendővel, ami szintén hüvei kendő, csak a fején jön a templomba az ünnepi szentmisére, de ezt táncban nem vettük föl. Közben itt mutatom, hogy ez egy ugyanolyan kendő, mint az előző. És az Andi megmutatja, hogy hogy kötötték fel a fejükre. Kössél rá egyet, igen. Úgy. Jó. Csak lazán szerintem most úgyse táncolsz benne. És így mentek el a templomba egy búcsú alkalmával. Megfordulsz, akkor láthatjátok. Most azt tudni kellett, hogy ha reggel 9-es misére indultak a lányok vagy az asszonyok, akkor a 6-7 órakor elkezdtek öltözni. Mert elmondok egy történetet, hogy ahhoz, hogy így álljon a szoknya, a felső szoknya, ez a sejem szoknya, kellett legalább 4-5 alsó szoknya lenni a leányzón, és azon kívül meg egy farpárna, amit a farpárnát nálunk kolbásznak hívtak Kapuváron, és van egy leírás, hogy a parasztasszony megmutassa, hogy mennyire gazdag, a kapuvári vasútállomáson várakozott a leányzóval, a leánycsitval a vasútállomáson a parasztasszony, és mikor megállt a vonat, akkor megkérte a lányát, hogy egy kicsit hajoljon előre, és elkezdte számolni nyilvánosan, hogy hány darab alsószoknya van rajta, hiszen azzal mutatta meg a gazdagságát a Sopronból jövő vagy éppen érkező vonatnak, hogy ők mennyire gazdagok az alsószoknyák, és a leírás szerint 9 alsószoknya volt a leányzón, tehát megmutatta, hogy mennyire gazdag parasztok ezek a kapuváriak. Egy ünnepi asszonyi viseletet láthattatok, pillangós kobakkal a fején, illetve most már egy ünnepi vasárnapi fehér kendővel. Köszönöm szépen Andinak. Még, bocsánat, majdnem elfelejtettem, hogyha megnézitek, akkor Andinak a lábán piros cipő van, vagy csatos, vagy kötős cipő, és még egy érdekesség, a harisnya. Ha a lányokat megnézitek rajtuk, az a mai modern harisnya van, viszont Andinak kézzel kötött harisnyája van. Kapuváron és Vitnyéden hordtak ilyen különböző elnevezéseik vannak. Bütykös, rozmaringos, rajtad milyen van éppen? Fonott, folyásos, mindenféle elnevezése volt a mintáknak, és kézzel kötötték ezt a harisnyát, hiszen régen az volt a szépség ideál, hogy egy kicsit zömökebb, erősebb a hölgy, és ha jól tudom, Andi ezt saját maga készítette. Tehát ha valaki szeretne magának, ez itt a reklám helye, néhány évvel ezelőtt a Vitnyédi hagyományőrző csoport indított egy tanfolyamot, ahol meg lehetett tanulni a kapuvári harisnya kötését, és Andi akkor vette az időt és a fáradtságot, és megtanulta a különböző mintákat. Úgyhogy az együttesünk, hogyha egy minősítő fesztiválra vagy nagyobb rendezvényre utazik, akkor általában az Andi által készített harisnyákba lépnek a lányok színpadra. Elárom, hogy a lányok nem szeretik, mert egyrészt meleg, másrészt nagyon kényelmetlen a cipőbe, de muszáj felvenni, úgyhogy ha valaki szeretne magának ilyen gyönyörű harisnyát, Andit itt megtalálja délután, és megbeszélheti vele. Ez volt a reklám, és folytatjuk a műsort. Köszönöm, és akkor jöjjenek a fiúk, mind a kettőt kérem előre. Két férfi embert, bocsánat, csak egy kicsit meg vagyok fázva, és a köhögés. Két férfi embert láthattok a színpadon. Az egyik egy gazdagabb parasztember, a másik egy szegényebb. Most a színpadon, a valóságban nem biztos, hogy így van. Látszik is a gazdagabbon, nem, hogy...
tehetősebb, egy kicsit alkatilag is, ő a gazdagabb parasztemberünk. Ami érdekesség, a különbség az a két mellény rajtuk. A nadrágról, csizmáról nagyon nem beszélnek, hiszen minden vidéken hasonlót hordtak. A Dávid előtt egy surc található, egy kötény, amit felvettek ehhez a nadrághoz is, illetve nyáron úgynevezett bőgatyát, lemvászomból font bőgatyát is hordtak a férfiak. A csizmájukon, ami érdekesség, a fiúk kicsit összevágják, akkor sarkantyút hordtak, amit majd ha délután megnézitek a fellépését az ifjúsági, illetve felnőtt csapatunknak, akkor látni fogjátok, hogy a verbunkba, a híres kapuvári verbunkba töltött be szerepet ez a fajta sarkantyús dolog a viseleten. A mellényekben, ami érdekes, hogy a Dávidon egy sík selyemből készült mellény van. Sík selemnek hívják Kapuváron. Hogyha valaki közelebbre majd szeretné megnézni, akkor fel lehet hajtani itt a galériát, és látni fogjátok, hogy ez a selemanyag, ez arany, illetve ezüst szállal volt átszőve. Tehát arany, a Dávidéban, jól sejtom, aranyszálak vannak. Tehát aranyszálakkal van szőve ez a selyemanyag, üveggombokkal van díszítve, és ha megfordul a Dávid, megkérem, akkor látjátok, hogy hátul is szalag van rajta. Ez egy eredeti régi darab, tehát ez egy eredeti 30-as, 20-as évekbeli darab, és ami érdekesség, hogy egy ilyen mellény a 30-40-es években egy csikó árával ért fel. Úgyhogy gondolhatjátok, hogy mibe került ez az anyag akkoriban, hogyha egy csikónak az ára volt ez a viselet darab, és mellette Zsoltin pedig egy bársony anyagban, a zsellér mellénynek is hívjuk, ugye az egy szegényesebb, hasonló anyagból készült, az már nem egy eredeti darab, egy után gyártott, mint a lányoknak a bársony anyagja. A szegényebb parasztok, azok nem engedhették meg maguknak ezt a gazdag síksejem anyagot, ezt az aranyezüst szálaszőt anyagot, de próbálták utánozni a gazdagabb társaikat a településen, úgyhogy ők bársonyból varrattak, és a mind a két fiút kérem, hogy forduljon meg, akkor látjátok, hogy hátul a mellényen ugyanabból az anyagból készült a díszítő szalag, mint a hölgyeknek a csatosöve. Ott ezt a gyere ide a fiúk mellé, hogy azért lássák a sedes közönség, hogy ott van az. Ugyanazt az anyagot használták fel a férfiak ruházatába, és mindig sejemszalaggal, rakott sejemszalaggal díszítették a galériákat. Sokszor piros-fehér-zöld szalag is került még a arany, illetve ezüst díszítés alá, és a kismagyar, a jelenlegi Kismagyarország egyik legdíszesebb férfi mellény ez a kapuvári mellény. Ami érdekesség még a fejviselet, jellemző volt nagyon Kapuvára ez az asztrahán vagy asztrigán sapka. Ez báránybőrből készült, fekete báránybőrből készült sapka, és árvalány hajat mindig tűztek a kalapuk, sapkájukra, vagy pedig kalapot hordtak a legények. A 30-as évek előtt még pörge kalapot is hordtak, de sajnos az már nem áll rendelkezésünkre. Fiúkat kérem, hogy forduljanak vissza. Ez a felnőtt emberek, illetve felnőtt asszonyok viselete az ünnepnapokon. A fiúk is visszafáradhatnak. Köszönöm szépen. Amit hordtak a kapuváriak. Természetesen a gyerekek általában 12 éves korig ilyen egyberuhába, kis zubbonyba táncoltak. Napjainkban már azért a gyerekeknek is, mert színpadra is dolgozunk az együttese, a nagyoknak a másolatára készülnek gyerekviseletek. Láthatjátok, hogy mennyire gazdag és milyen sokszínű egy település viselete. Nagyon sok viseletet nem hoztunk még el magunkkal. Ha valaki szeretné tovább beleásni magát, akkor a www.barsisuli.hu oldalon meg tud nézni fotókat, hiszen néhány évvel ezelőtt a Kapuvári Múzeumból valamennyi női viseletdarabot végigfotóztunk, kivehettük a raktárból a viseleteket, és lefotóztunk minden viseletet, abból néhányat megtaláltok az interneten, ha valaki bele szeretné ásni magát, és nagy-nagy szeretettel ajánlom a figyelmetekbe dr. Horváth Terézia a Kapuvári Népviselet című könyvét. Ő leír mindent részletesen, szabás mintákkal és rajzokkal a kapuvári viseletről. Én arra megkérem majd a táncosainkat, hogy itt ha levenünk a színpadon, akkor itt menjünk egy kört itt elő, és akkor akit érdekel, az nyugodtan jöjjön előbbre. Én bízom benne, hogy sikerült néhány meglévő, illetve új ismeretet is átadnunk nektek arról, hogy hogy is néz ki Rába közön belül Kapuvárnak a népviselete. Délután meg majd a táncokat próbáljuk megmutatni nektek, úgyhogy várunk mindenkit itt délután is a színpadra. Kérek egy nagy tapsot a táncosoknak. Köszönjük szépen. Nem tudom, hogy a közönségből van-e valakinek így nyilvánosan kérdése esetleg a viseletekhez. Akkor mi most ide levonulunk a színpad elé. Aki szeretné közelebbről megnézni, azzal szívesen beszélgetünk, és akkor jól tudom, hamarosan majd folytatódik a műsor. Addig egy kis szünet. Már adom is át neked a terepet. Köszönjük!